Kecskeméti Kodály Zoltán vegyeskara is műsort adott ma délután Kecskemét főterén az Alzheimer világnaphoz kapcsolódó program részeként. A demencia ma már népbetegség. A becslések szerint világszerte 55 millió embert érint, hazánkban pedig mintegy 250 ezer idős nőt és férfit sújt. Erre irányítják rá a figyelmet az Alzheimer séta, amit 7. alkalommal szervezett meg a Kecskeméti Egészségfejlesztési Iroda. Szeretnénk kifejezni szolidaritásunkkal a demenciával élőkért, illetve a gondozóikért. Ezen kívül még szeretnénk fölhívni a figyelmet arra, hogy nagyon fontos a társadalmi összefogás, és hogy együtt sokkal könnyebb és sok hasznos dolgot tudunk együtt elvégezni. Ezt az összefogást jelképezték a sétán azok a színes papírvirágok, amelyeket az idős gondozó szolgálat nyugdíjas klubjai, valamint a nyári diáktáborok résztvevői készítették. Fiatalok és idősek érintettek, segítők és egyszerű érdeklődők kaptak a virágokból a piaristák terén tartott gyülekezőn. Innen az Arany János utcán át a Városházáig tartott az Alzheimer séta, a Lánchíd utcai sportáltalános iskola felövei táncegyesület Mazsoret csoportjának felvezetésével. Mint elhangzott, nem véletlen, hogy sétával kívánják felhívni a demenciával élőkre a figyelmet a szervezők. A kutatók szerint ugyanis az aktív idősödés lehet a kulcsa a megelőzésnek. Erre helyezi a hangsúlyt a Kecskeméti Egészségfejlesztési Iroda is. Elsőként szerveztük meg az Alzheimer Cafét, immár 7. éve. Minden hónapban tartunk előadást meghívott szakemberekkel, ahol nem csak a megelőzésről, hanem maga a betegségről hiteles információkat osztunk meg a résztvevőkkel. Ezen kívül még számos programot szervezünk különböző nyugdíjas klubokban, illetve munkahelyeken a megelőzés érdekében. A Városháza előtt előbb dr. Baggi Anett, a Kecskeméti Egészségfejlesztési Iroda vezetője, a városvezetés nevében pedig Pászti András képviselő köszöntötte az akció résztvevői. Az Alzheimer-kor nem csupán egyéni tragédia, hanem az egész közösség számára kihívást jelent. Pászti András köszöntőjében kifejtette, hogy Kecskemét városa elkötelezett a demenciával élők és családjaik támogatása mellett. 2019-ben hazánkban elsőként indította el egyedülálló demencia akcióprogramját. A beszédek után a Kecskeméti Kodály Zoltán vegyeskara énekelt, majd az Egészségfejlesztési Iroda szenior örömtáncosai tartottak bemutatót. Ez a program azért is állandó eleme az eseménynek, mert a zene és a tánc sokat segíthet a memória megőrzésében, fejlesztésében. A demencia ugyanis a tudomány mai állása szerint csak kísléltethető, nem gyógyítható. A megelőzése érdekében azonban nagyon sokat tehetünk. Az Alzheimer séta közös tánccal zárult.